8 párt közös határozati javaslatot nyújtott be a gyermekéhezés megszüntetése érdekében az országgyűlésben. A Parlament Népjóléti Bizottsága tegnap ezt elutasította. A benyújtók nemzeti minimumnak nevezik. A stúdióban itt van velünk Harrach Péter, a KDNP frakció vezetője. Ugye a KDNP volt az egyetlen párt, amely nem írta alá ezt a kezdeményezést. Valóban, hiszen az a gondolat vezetett minket, hogy válasszuk külön a szegénység kérdését és az ellenzéki kampányt, a civil kezdeményezést és a baloldal akcióját. Ki kell mondanunk azt is, hogy egyetlen kormány sem tett annyit a szegénység, és különösen a gyermekszegénység megszüntetése érdekében, mint a jelenlegi kormány. Tehát mi messze menően támogatjuk a gyermekszegénység megszüntetését, hiszen az egy súlyos dolog, és egyetértünk a nemzeti minimum által kitűzött célokkal. Viszont... Akkor mi ezzel a probléma? Az a probléma, hogy rárepült az ellenzék erre a témára, erre a konkrét kezdeményezésre is, és amikor megjelent a bizottság előtt is ez az anyag, akkor ezt az ellenzéki képviselők terjesztették elő, és ez egy olyan helyzetet teremtett, amit nem lehet felvállalni, hiszen ezzel, ennek a támogatásával mi egy ellenzéki baloldali kampányt támogattunk volna. Tehát ismét hangsúlyozom, teljes mértékben egyetértünk a nemzeti minimum által kitűzött célokkal, de az ellenzéki kampányt nem támogatja. Tehát ez azt jelenti, hogy volt már egy program, csak az ellenzék ezt kampánycélokra kívánta volna felhasználni, és megelőzte ennek a hangoztatásával önöket, vagy a kormányt? Pontosan így van, és amit az előbb mondtam, hogy ez a kormány mennyit tett a gyermekszegénység felszámolására, az bizonyítja, hogy messze menően elkötelezettek vagyunk az ügy iránt. Ha megnézzük, hogy kik tehetnek a gyermekszegénység ellen, akkor 3 felet kell megjelölni. Egyrészt az állam, beleért az önkormányzatot is, másrészt a család, a szülők, az odafigyeléssel, a gyermekre szánt összegnek a gyermekre fordításával, illetve a karitatív szervezetek az egyéni támogatásokkal. Ma nyilván az államnak a kötelezettségéről beszélünk, ami részben a családtámogatási rendszeren keresztül valósul meg, részben pedig a közétkeztetés támogatásával. Ez egy nagyon fontos kérdés, hogy a kormány rendkívüli erőfeszítéseket tett a gyermek étkeztetés érdekében, az ingyenes és kedvezményes étkeztetés érdekében, hiszen 2010-ben csupán 29 milliárd forintot fordított az akkori kormány erre, majd a 14-es összeg már 52 milliárd volt, 15-ben 58 milliárd, és a 16-os költségvetésben 71 milliárd forint, tehát 2,5-szeresére növelte a kormány az ingyenes gyermekétkeztetésre szánt összeget. Ugye anélkül, hogy elvesznénk a részletekbe, azért azt meg kell említeni, hogy ennek a kezdeményezésnek az egyik része az volt, hogy a hosszabb iskolai szünetek alatt is kaphassanak közétkeztetést a tanulók. Erre ön lát megoldást? Hát ez már megkezdődött szintén, hiszen azt tapasztaltuk, hogy a gyerekek, akik valóban éheznek, azok a szünetben sem kapnak megfelelő ellátást, és ezért megkezdte a kormány ezt az akciót. 3 milliárd forintot fordított arra, hogy az önkormányzatok pályázhassanak a gyermekétkeztetésre a szünetben is. 1500 önkormányzat nyújtott be pályázatot, főleg a kisebb településeken, és ez eredményes volt, hiszen sok gyermek kapott lehetőséget. Az egyik képviselőtársam megemlített azonban egy olyan esetet, ami elgondolkodtató, és talán a célzottságot jobban figyelembe kell venni. Az ő önkormányzatuk minden eddig támogatott gyereknek a szünetben is adott lehetőséget, és az egyik iskolát kijelölték, hogy ott fogyaszthatnak ebédet,
Sajnos az érintetteknek csupán 20%-a vette ezt igénybe. Ezért mondom, hogy a célzottság is nagyon fontos, és ezért fontos az önkormányzatok szerepe, hiszen ők ismerik a rászorulókat. Tehát úgy gondolja, hogy az önkormányzatoknak nagyobb szerepe van ebben, mint a központi kormányzatnak? Hát a felismerésben legalábbis, mert vannak olyan alapelvek, olyan ismérvek, ami szerint meg lehet határozni, hogy ki kapjon támogatást, de az önkormányzatok személyesen ismerik, vagy legalábbis nagy részét az érintetteknek, és ezért a célzottság az ő feladatuk. Köszönöm szépen. Harag Pétert, a KDNP frakció vezetőjét hallották.